Üdv prepperek és lámpafanok! Ebben a mai videóban egy brutális teljesítményű fáklyát hoztam nektek, mégpedig az Astrolux-tól, az MF07-es lámpáját, brutális, több mint 500 méterre elvilágít és 21 000 lumen kibocsátására képes. Úgyhogy ebben a videóban ezt a lámpát fogjuk megvizsgálni, gyertek, tartsatok velem! Még mielőtt megmutatnám, hogy mit kapunk a csomagba, előtte egy pár szót említenék az Astrolux márkáról. Az Astrolux márka az igazából a Banggoodnak a saját márkás terméke, tehát a Banggood gyártat úgymond minőségi lámpákat azért, hogy forgalmazza. Ezért aztán a doboza se egy olyan nagyon tetszetős, hiszen fizikai bolttal nem rendelkeznek, és nem a dobozra költenek, hanem a lámpára. Ugyanis egy ilyen 21 000 lumenes lámpa, hogyha más ismert nagy gyártók márkás lámpáit veszitek meg, akkor majdnem, hogy kétszeres árról beszélhetünk, miközben ez is igen helytált. Na gyertek, nézzük meg, hogy mit tartalmaz a doboz. Nos, az Astrolux lámpánkat egy ilyen csomagolásba kapjuk, nem túl tetszetős, de nem is arra mennek rá, hogy a csomagolás szép legyen, hiszen fizikai boltban nem forgalmazzák, rajta van, hogy MF07, és igazából így nagyjából ennyi. De a lámpa a lényeg, kapunk egy ilyen kis bubis csomagolást, itt megkapjuk a MF07-es lámpánkat. Megnézzük még milyen tartozékok vannak. Kapunk egy ilyen kis szütyőt, amiben van benne 2 darab tömítőgyűrű, 2 darab ilyen karabiner, és 1 darab ilyen csavar. Kapunk egy válpántot. Ugye ez a lámpához már válpánt jár, és kapunk egy ilyen fogantyút. Kapunk egy használati leírást, és ugye ezzel volt az a... Na de nézzük meg a lámpánkat, mégpedig a főszereplőt, magát a ledeket, ami nem más, mint 7 darab SFH 55 típusú ledet kapunk itt a tükörparabolák alján, és ha megnézitek, akkor ez a parabola ez egy ilyen narancsbőrös, hogy jobban szórja a fényt, és egy, nem tudom, hogy edzett üvege, egy kicsit lilás, úgyhogy biztos, hogy van rajta tükröződésmentes réteg, de nekem elsőre inkább polikarbonát lencsének tűnik. Hát kapunk egy ilyen kis lunettát, ugye itt lehet bontani a lámpát. Ugye ha megnézitek, akkor egy zöldre eloxált lámpáról beszélünk, különben elég jó minőségű az eloxálása, nekem legalábbis nagyon tetszik. És már esett ez a lámpa, ahogy kint voltam vele éjszaka forgatni, és hát sérülés nem történt rajta, tehát ha megnézitek, akkor ugye itt oldalt kapunk ilyen hűtőbordákat, ami elvezeti a hőtermelést. Egyébként hővédelemmel van ellátva, tehát hogyha 60 Celsius fok fölé emelkedik a lámpánknak a hőmérséklete, akkor visszaveszi a teljesítményt. Ugye ezen az oldalt kapunk egy töltőcsatlakozót, egy USB-C töltőcsatlakozót, ami egyébként természetesen már belső vízhatlansággal van ellátva. Egyébként maga a lámpa az IPX6-os védelmet nyújt, ami azt jelenti, hogy 1 méterig vízálló maga a lámpánk. És hát ugye maga ez a kis kallantyú, szereljük is föl. Az ugye ide csatlakoztatható. Nagyon érdekes maga a konstrukció, nem nagyon értem a logikáját, hogy miért úgy rakjuk föl ezt a
fogantyút, hogy közben eltakarjuk a töltést. Tehát ez nem tudom, hogy tervezési hiba, vagy direkt volt, és így már viszont bele fog tudni menetelődni, és így meg tudjuk fogni a lámpát. Na, de nézzük meg a lámpát. Egyébként érdekes, hogy nem itt van a gomb, vagy nem ezen az oldalt, hanem átkerült ugye erre a másik oldalára, és erre még nem sikerült rájönnöm, hogy ez mit jelez ki, mert eddig nem sikerült ezt működésbe hoznom. Ugye, mint látjátok, erre az oldalára kapta a bekapcsoló gombot, ami nekem nem tűnik túl minőséginek. Nyilván a vízhatlan belül, de maga a gomb egy kicsit ilyen lötyögős, nem ad olyan határozottan jó érzést, de meg lehet békülni vele. Ugye itt magával a színnel jelöli az akkumulátorunknak a hátralévő kapacitását. Ha kék, akkor fel van töltve, ha zöld, akkor félig, ha villog, akkor negyedig, és így tovább. Ezzel a kapcsolóval tudjuk nyilván bekapcsolni a lámpánkat, és fokozatmentesen tudjuk állítani a fényerőt. Ha elérte a teljes fényerőt, akkor ugye villan egyet, ha megnyomjuk még egyszer, akkor pedig lefelé tudjuk állítani a fényerőnket. Ha megnyomjuk egyszer a gombot, akkor kikapcsol, és memória funkció újra ugyanott kapcsolja vissza a lámpánkat, ahol lekapcsoltuk. Na, hát nézzük meg, hogy milyen akkumulátorra látták el ezt a fákját. Hát nem más maga az akkumulátor, mint egy 46950-es, 32 000 mAh-órás akkumulátor. Brutális, tehát ha megnézitek, azért ez egy nem kis akkumulátor, de egy ekkora lámpába kell is ennyi. Ha jól emlékszem, 35 amperrel terheli meg a 21 000 lumennél, tehát ott már van hőtermelés, és ugye kell is, hogy ez az alumínium ház elvezesse a terhelést. Hát mint természetesen a minőségi lámpáknál aranyozást kaptak a érintkezők. Sajnos nem trapézmenetes, ami miatt nehézkes visszarakni, mert a rugó az eltart, de jó a záródása, meg jó a menet, tehát az teljesen rendben van. És hogy maga a lámpa milyen távolságra tud világítani? Hát nagyon meglepő, mert 618 méterre tudja ezt a derítőfényt, mert ez nem egy spotfényű lámpa, hanem egy brutális reflektor, egy hihetetlen erős fákja, úgyhogy ezt most meg fogjátok látni az éjszaka készült felvételekben, hogy milyen remekül teljesít. Úgyhogy most nézzétek meg, mit forgattunk tegnap. Most pedig jöhet az Astrolux lámpa. Hát azért ez durva, nem, srácok? Ja, ez a turbo. Hát ugye őt nem lehet zoomolni, de talán nem is kell. Tehát ő ezt tudja. Ha arra mennénk, arra is belátunk mindent. Ha erre jönnénk, erre is. Hát van itt fényerő, igaz? Hát az halak iszkolnak a vízből. Azért itt van fény. Van fényerő, igaz? Most pedig mutatok nektek egy nagyon különleges dolgot ezzel a lámpával kapcsolatban. Ugyanis ez a lámpa Bluetooth-on keresztül vezérelhető, és hogy mit tudunk elérni Bluetooth-on, azt most meg is mutatom nektek. Ugye ez több okból lehet hasznos, például, hogyha beállítasz egy területre, és ugye ezért is lehetséges ugye állványra rárakni ezt a lámpát, és bepozícionálni úgymond egy konkrét irányba, és mondjuk vadászol valami vadlesen, és mondjuk egy pillanatra egy területet meg akarsz világítani, hogy mégis mi van ott, akkor előveszed a telefonodat, és a Bluetooth hatósugarában ezt be is tudod kapcsolni. Úgyhogy most megmutatom nektek, hogy hogyan működik ez a Bluetooth-os része.
Most ide felakasztom ezt a lámpát, ugye nyilván a lámpának ahhoz készenléti módba kell lennie, és ahhoz, hogy elinduljon a program, ahhoz meg kell nyitnunk ezt az Astrolux MF07-es alkalmazást, és ugye mindjárt látjuk is, hogy ő már bizony csatlakozott, mutatja az, hogy 3,76 volt van benne, 33 Celsius fokon van az akkumulátorja, és hát itt most be tudom kapcsolni, de akkor le fogja sütni a fejemet, de próbáljuk meg. Tehát ugye bekapcsolt, ugye most ez a legkisebb fokozat, és ezt így ezzel a csúszkával tudom állítani egészen a 21 000 lumenre, de akár a turbót egyből ki tudom választani, és hát a stroboszkópot is persze, hogy kivakítsam magamat. Na, hát srácok, ezt mind lehet távolról. Nézzük, meddig látni el a kilátón. Kapcsoljuk beljebb. Ő a maximális fényerő. De ugye leszállt a köd, tehát eléggé szórja itt a fény, de azért elég messzire elhúz. Jó erős fénye van. Na, már kezd leégni a tűz, rakjunk bele egy keveset. Nos, hát összegezve a lámpákról azt kell mondjam, hogy elég meggyőző volt a fényereje, brutális teljesítményre volt képes, amint láthattátok az éjszakai felvételeken. Nekem nagyon tetszik, hogyha valami kompakt, jó, nem annyira kompakt, de cserébe egy powerbankod is van. Tehát azért vegyük azt, hogy ez egy ilyen multifunkciós eszköz, és hogyha a prepper szempontokat nézzük, akkor bizony a powerbank funkciója az minden eszköznél, ami elektromos, az nagyon jól jöhet. Úgyhogy nekem nagyon bevált ez a lámpa. A gyártó forgalmazza fekete színbe is, hogyha ez a zöld esetleg nem tetszene neked. Az ajánlói linket azt be fogom rakni a videó leírásába. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzál föl és feltétlen nyomj egy lájkot. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek erőt, reménységet, szevasztok!